Így jó a hajam, minden? Jó, sziasztok! Sietünk a házhoz, már Olivért letettük aludni, de Bibi még az apukájával játszik az ágyon. Aztán gondoltuk, leszaladunk a házhoz megmutatni nektek, mert sokan írtátok egyébként, hogy ilyen házfelújítós videót szeretnétek, sokan írtátok a gyerekeset is, de azt még nem tudom, abban nem vagyok biztos, de a házat szívesen megmutatom. Szóval egy régi házat vettünk meg, és ezt tervezzük felújítani, vagy hát már folyamatban is van. Itt Gyöngyöshalászon vettünk a férjemmel egy házat, és hát teljesen szétromboltunk mindent, meg falakat vettünk ki, meg főfalat is, szóval tényleg ez egy ilyen nagyon nagy házfelújítás, aminek már úgy, ahogy a végén járunk, most jönnek a szép részek. Szóval már itt kezdődött egy ilyen elég bosszantó dolog, mert ahogy félre volt rakva az ajtónk, úgy hát valami beledőlt. Természetesen senki nem tudja, hogy mi dőlt bele, vagy hogy történhetett, szóval mindegy is, menjünk tovább. Villany az nincsen, szóval nem tudom mennyire van így sötét. Szóval azért bosszantó ez az ajtó, mert ez hát körülbelül 700 000 forint volt ez az ajtó, és hát most valahogy meg kell oldanunk a javítását. Most egy autófényezőt kérdeztünk meg, hogy ő ki tudja javítani, de most Miléna a telefon vakujjával megpróbál világítani, mert már jó sötét van, 8 óra elmúlt. Szóval itt, ahogy belépünk a bejárati ajtón, ez lesz itt a konyha étkező nappali rész. Innen vettünk ki egyébként egy falat, ez 2 szoba volt. Meg itt a főfalat vettük ki, és az úgy át lett hidalva, vagy nem tudom, hogy mondják. És akkor kezdjünk a hálószobával. Minden szoba egyébként a nappaliból nyílik, ez lesz majd a hálószobánk, itt most a legnagyobb látványosság, ami a héten készült el. Itt az ágy mögött ez a dísz stukkó, vagy nem tudom, hogy hívják. Ebbe én teljesen beleszerettem. Hát majd kiderül, hogy a valóságban majd ez hogy fog mutatni. Most azon dilemmázok, hogy egyszínű legyen a fallal, vagy ez a stukkó mondjuk fehér maradjon, vagy még sötétebb legyen. Még ezt nem döntöttem el, de egyelőre afelé húzok, hogy egyszínű legyen a fallal, és még azt nem döntöttem el, hogy ez ki legyen tapétázva, ilyen vászontapéta, vagy mi annak a neve, vagy csak egy képet vegyek ide, és azt tegyük be. Innen van kijárat a teraszra, amit már egyszer megnagyobbítottunk, de most kitaláltuk, hogy még nagyobb legyen, szóval azt majd 2 hét múlva fogják újra felásni. Itt meg lesz a kis fésülködős szekcióm. A beltéri ajtóink is elkészültek már, és akkor hát ez a fürdőszoba még nagyon kezdetleges, aztán nem is látszik semmi, de ez itt egy zuhanyzós fürdőszoba lesz, és lesz egy másik ilyen kicsi fürdőszoba, a gyerekeknek a fürdőkádas, ez itt már teljesen ki van burkolva, vagy hát nem teljesen, mert ezen a falon lesz ilyen díszburkolat. Szóval azt meg nagyon sajnálom, meg Miléna is jött időbe, de egyszerűen nem volt lehetőségünk hamarabb lejönni, csak ha a gyerekeket letettük, szóval ezért tudunk most videózni, aminek lehet, hogy már semmi értelme nem lesz, mert semmi nem látszódik, de majd akkor megmutatjuk egy másik videóba is. Szóval, ha itt tovább megyünk, akkor ez itt egy mosókonyha. Ugye ez a szoba úgy jött létre, hogy a főfalat kiszedtük, beljebb hoztuk, és akkor így lett egy ilyen kis plusz helységünk. Ez az egyik gyerekszoba. Hát még itt sincsen semmi, ami most itt a nagy öröm számomra, hogy felkerült itt is a stukkó, amiben fog majd a LED világítás menni. Ennyi, ami most a héten történt. Ja, és azt ne felejtsem ki, mert nem csak a festő úr haladt ennyit, hanem a kőművesek is nagyon sokat haladtak, mert ők most burkolták a fürdőszobát. Most ők vannak itt, hát nem ketten, de hogy ez a 2 brigád van most itt minden nap. És majd itt lesz a másik gyerekszoba, és itt is ugyanaz a helyzet, hogy a stukkók kerültek fel. Ez lesz Bíbor szobája.
Szóval ezt a házat kb. 2 éve vettük, akkor így nagy lendülettel elkezdtünk rombolni, aztán ugye jött Oliver születése, aztán jött Bíbor születése, szóval így ezek miatt is nagyon megállt a dolog, de most új lendületet kaptunk. Márk vitte egyébként a rombolás részét, meg a padlófűtés, meg ezek a gépesítés részét, és akkor most én vettem át. Teljesen egyébként nagyon büszke vagyok magamra, mert a 2 gyerek mellett én intézek most mindent, a beltéri ajtókat, én kerestem szakembert, egyébként a kőművesek ajánlották, de mindegy, hát azt is meg kellett keresni, és már azok is elkészültek, meg a kőműveseket is már én fogadtam, meg a festőt is én fogadtam, én tartom a kapcsolatot mindenkivel, meg én járok le hozzájuk, meg nagyon szeretik a sütit, és sütit szoktam nekik hozni, meg sütni otthon. Annyira imádom őket. Meg a falszínét most én választottam ki, meg közben obiba járok, hogy ami még nagy dilemmám, a konyha szekrény mögé, az hogy hívják, konyhafal burkolat, még azt egyáltalán nem tudom, meg amit egyáltalán nem tudok még, és segíthetnétek kitalálni, hogy a nagy fal részre, ahova a tévé megy, szeretnénk a tévé mögé világítást. Azt se tudom, hogy most azt a kőművesek csinálják gipszkartonból, de nem hiszem, hogy gipszkartonból, mert egyébként már láttam videókat, hogy ilyen fa keretet vágnak alá, de hogy ott 2 oldalt az a szekrény. Én szeretnék zárt szekrényt, már szeretne nyitott szekrényt, és még ebbe nem állapodtunk meg. Nincs ötletünk még rá, hogy az hogy legyen. Azért én intézek mindent, mert szerintem ezek már ugye a szépészeti dolgok, ami szerintem ugye a nő feladata, hogy milyen legyen a falszíne, milyen legyen a konyhabútor, milyen dísz, stukkók legyenek, szóval így közös megegyezésre. Ugye Márk nagyon ügyesen vitte a gépészeti részét, és akkor megbeszéltük, hogy akkor most jönnek azok a részek, amik ilyen kis csecsebecse dolgok, ami a nő feladata, nálunk legalábbis, és akkor így most ezért csinálom én a dolgokat. Egyébként valaki tényleg mondana rá valami jó megoldást, hogy ez az a fal, ami szerintem nem fog látszódni. Szóval kb. Itt, ahol a létra van, itt lenne a tévé, és akkor a 2 oldalára lehetne valami szekrény, vagy akár oda felülre, fogalmam sincs, nem tudom. Még a konyhát nem videóztad le. Itt lesz a konyha, innentől fog indulni a hűtőkkel, és akkor így itt végig ezen a sarkon kb. Eddig lesz a konyharész, itt az étkezőasztal, és ott, ahol te állsz, ott meg a nappali, a kanapé és a tévé rész. És akkor itt is van egy hátsó kijárat, vagy bejárat, ami a teraszra nyílik. Hejhó! Halihó! Meghoztátok a... Igen. Ezt miért hozod így? Mert a többit mindjárt hozzuk a kocsiból. Ja? Honnan tudtátok, hogy itt vagyunk? Hát már voltunk nálatok. Voltatok már? Aha. Elaludt Olika? Nem. Igen, itt egy melléképület, itt lesz majd a fodrászatom egyszer, majd hogyha visszaállok a munkába, meg ugye lesz kedvünk megcsinálni. Most még nincs, de még rá is ér. És akkor itt lesz majd a gyerekek játszótere valahol, ott van pince, meg egy kis, hát Márk szerint horgászszoba, szerintem spejz, aztán majd meglátjuk, hogy ki nyer. A jobb oldali a spejz, és a bal oldali a pince. Anyáik most hozták meg az utolsó hiányzó darabokat a fürdőszobából, de majd amúgy mindjárt ezt meg is mutathatnánk, hogy azért nincs a WC-nél, vagy a WC mellett leburkolva, mert ilyen dísz valami lesz. Köszi, hogy hoztátok. Meg a hiányzó ilyen, hát én úgy hívom, hogy csöcsös spot, nem tudom, hogy mi a hivatalos neve, aminek ilyen vastag pereme van. Ilyen lesz majd a nappaliba, de egy híja volt, szóval ezt is most hozták meg. Mert minden ide van a garázsba lerakva, például a gyerekek mászókája, a fürdőkád, minden ilyen burkoló, nem tudom mi, a csaptelep, laminált parketta, minden itt van. Ide tervezünk a garázs mögé majd egy ilyen sütögetőt,
Kértem árajánlatot erre a Kitchen Boxra, mert láttam TikTokon hirdetést, és annyira megtetszett, és kértem árajánlatot, de még egyelőre az se lesz. Egy darabig. Az egy ilyen, hát nem tudom, könnyű szerkezetes, mint egy ilyen kis konténer, vagy az hülye hasonlítás, mert sokkal kisebb, és lehet belekérni tűzhelyet, meg grillezőt, meg hűtőt, meg tévét, meg hangfalat, és akkor így felnyílik az eleje, és hát ide azt nagyon el tudnám képzelni, de kértem árajánlatot, és hát a legfelszereltebb, vagy hát azt hiszem úgy kértem, az 5,8 millió, szóval így kicsit kikerekedett a szemem, hogy akkor az így ott is marad. Az nem lesz itt nálunk. Ide tervezünk játszóteret majd, ugye persze lesz kerítés a szomszéd fele, és akkor ide tervezünk egy játszóteret. Hát szegény fák szerintem itt ki lesznek vágva, mert itt volt egy nagy disznóol, és hát szerintem eléggé elnyomorodott, teljesen meg van görbülve, nem túl mutatósak a fáink. Ez, ha jól tudom, akkor selyemakác, ez is elég meggörbült, meg fenyőfa. Az is kicsit meg van görbülve, szóval nagyon sajnálom őket, mert olyan jó lenne, de ez a körtefa, ez gyönyörű, ez mindenképp maradni fog. De ebbe a kettőbe még nem igazán vagyok biztos, vagy hát egyre inkább biztos vagyok, hogy inkább nem maradjon. És akkor azt tervezzük, mert ez az egész telek 3000 négyzetméter, és azt tervezzük, hogy leválasztjuk, majd, hogy nem kb. A felére csinálunk egy kerítést, kb. Itt a mogyoróbokrok még a kerítésen belül lesznek, és akkor mögötte fog lenni egy kerítés, és persze a hátsó részt is elkerítjük, hogy a kutyák ott tudjanak szaladgálni, de hogy így ez lesz a szép kert, a hátsó meg a gyümölcsfás. Szóval sokan írtátok, hogy legyen még videó, meg hogy örültetek, hogy visszatértem. Szóval írtátok sokan, hogy legyen ilyen ház felújítós videó, szóval mindenképp szerettem volna egy ilyen tartalmat hozni, de tudom, hogy nem igazán látszódik semmi, és ezt nagyon sajnálom, de tegyetek fel nagyon sok kérdést a videó alá, vagy bárhol, és akkor egy nappali fényes videót csinálunk arról is, és megválaszoljuk a kérdéseiteket. Miért beszélek többes számba? Azért, mert te fogod a kamerát. De hát te is kell lesz hozzá, amúgy. Meg ha van valamire ötletetek, akármire, amit még nem láttatok a videón, kerítés, melyik vált be 2D-s, 3D-s, minden tanácsot szívesen fogadok, vagy például terasztető, milyen a polikarbonát, nagyon melegszik, hogy létezik olyan polikarbonát, ami nem engedi át a meleget, de a fény bejön, szóval ilyen bármi tanácsot szívesen fogadok, és tegyetek fel sok kérdést. Szóval köszönöm, hogy megnéztétek, meg iratkozzatok fel, és sziasztok!